Nem volt nehéz egyik csapatnak sem gólhelyzetbe kerülnie, mert akár középen, akár a széleken meglehetősen szellős volt a védekezés. A befejezéseknél, a tiszta lövőhelyzetekben, főleg az ittszerekben, az első félidőben a vendég Balaton bogláriak voltak pontosabbak, határozottabb, több góllal is elhúztak. De aztán ők is a kelletténél többet rontottak, így a zöldmezes otthon játszott tolnaiak pedig élni tudtak a kínálkozó lehetőségekkel, és az első játékrész végén már csak egy gól volt a különbség a két csapat között. Szünet után is sokáig felváltva estek a gólok, két gólnál nagyobb különbség általában nem alakult ki. Igaz, ekkor már a vendégek voltak hátrányban. Időközben zártabb lett a Tolna KC védekezése, elsősorban középen, aminek egyre több labdaszerzés lett a következménye, és a rendezetlen védelmet tempóelőnyökből vezetett támadásokból a 12 gólig jutó Majsai Sipos Ágnes vezérletével gólokkal büntette a hazai csapat. Elég volt néhány labda eladás vagy kihagyás a védekezésben, azonnal följött ismét két gólra a balatoni csapat, sőt egyszer át is vették a vezetést a vendégek. De újra fordította Tolna. Fél perccel a meccs vége előtt két gólos vezetésüknél rontott támadásban a vendégcsapat, és ez döntőnek bizonyult. Így a jobb második félidei teljesítményével 29-27-re a rutinosabb Tolna KC nyerte meg az őszről elmaradt alsóházi rangadót, az igen fiatal zömében 2005-ös születésű tehetséges serdülő játékosokat felvonultató Balaton bogláriak ellen. Ma már játszottak egy ifi meccset, ahol nyertek 37-20-ra a tolnai fia ellen. És így, hogy a második meccsüket kellett ma végigjátszani, így már nem jött ki az a dinamika, illetve az utolsó 5 percben, ahol már egyszer át is vettük, és megnyerhettük volna, egyértelműen a fáradtság jött ki, illetve, hogy viszi őket még a hév 2005-ös születésűek, még egyszer mondom, és amikor koncentrálni kell és odafigyelni, akkor még rossz döntéseket hoznak. A második félidőben már egy harcosabb védekezés szervezettebb Tolna kézilabdázott. Az nehezítette meg ezen a mérkőzésen a dolgunkat, hogy egy nálunk lassabb, kevésbé lendületes csapattal játszani, az sokszor abban nehéz, hogy mi is beleragadunk abba a ritmusba. És igyekeztünk abba változtatni, hogy attól függetlenül, hogy a védekezés dinamikáját nem tudjuk befolyásolni, mert ugye ezt a támadó játékosok üteme adja. Igyekeztünk a támadásunkat a saját elképzeléseink és sebességünk alapján kivitelezni. És ez hozta meg azt a valamelyest felszabadulást, ami az eredményeket hozta és a gólokat. Elsősorban a védekezésünk az, meg a kihagyott zicserek, ami miatt ilyen szorossá alakult ez a mérkőzés. Próbáltuk azt játszani, hogy időbe visszaérni és esetleg labdát szerezni vagy faultolni, hogy ne tudjanak gyors gólokat lőni. Az utolsó 3 percben szerintem nem volt technikai hibánk, ez is sokat, meg talán a rutin. A rutinosabb játékosok hozzáállás és mentalitása nagyon kellett ez a győzelemhez. Ebbe a szívünk volt, és az az akarat, ami elengedhetetlenné tette, hogy ezt a mérkőzést ezt nekünk meg kell nyernünk, ezt hozni kell. Tehát ez nem volt kérdés. Ez a két pont nagyon fontos a tolnaiak számára, a majdani biztos bentmaradás kiharcolásához. Ez volt egyébként a bajnokságban a negyedik győzelmük. Izsák Bálint edző a tavasz idényben még legalább 3 ilyet tervez, mármint győzelmet, és legalább egy náluk papíron erősebb csapat skalpját is szeretnék begyűjteni, lehetőleg hazai környezetben, és már nézők előtt.